Nagyon sok szeretettel köszöntjük a tévét nézőit. Számomra nagyon nagy öröm és nagyon nagy boldogság, hogy elfogadták a meghívásokat, mert hogy 17. században vissza tudunk menni. Olyan messzire? Így van, pontosan. Mert hogy annyira vissza? Annyira visszamegyünk, mert hogy olyan vendégek jöttek el hozzánk, akikre szinte gyerekként és felnőttként is példaképként tudtunk nézni, és szerintem az egész ország. Abszolút egyetértek ebbe. És nagyon sok szeretettel köszöntjük Déki Lakatos Sándort és ifjabb Déki Lakatos Sándort. Sanyi bácsi, nagyon szépen köszönjük, hogy eltetszettek fogadni a meghívást. Boldogan. 17. századig? Ténylegesen vissza tudunk menni? 1600-as években Lakatos Ferdinánd néven az egyik ősünk kérte a letelepedési engedélyt Győrbe, mint hangász. Tehát innentől számítjuk, idáig tudjuk visszavezetni a családunkat. Hogy ő honnan jött, azt már sajnos és ez vissza is van vezetve egyébként, mert hogy utána igen, néztünk, igen. Abszolút vissza van vezetve. Így van. Nem csak egy ilyen légből kapott így valamihez. van, szóval mi hanem... fényképekkel és igen. dokumentumokat tudjuk mindenki igazolni zenész valóban. volt, Sanyi bácsi? Sőt, most úgy mondhatom, hogy a papának a családja, az édesapám családja, ott mindenki primás volt. Igen, ez egy érdekes dolog, hogy a az családban egy primás csak dinasztia van, volt. pontosan. Jó, egy-két ember, egy-két fiú nem lett. Volt, aki táblabíró volt, volt, aki tengerész volt, de ez csak egy-két fiú volt a családban. Aki hegedűt fogott a kezébe, az primás lett. Ez egy primás dinasztia volt. Így meddig tetszik tudni vissza, a nagypapáig vissza tetszik tudni menni? Hogyne, hát engem még a nagypapa tanított, voltam a szerencsés, hogy ő adta a hegedűt a kezembe, nem voltam egészen 7 éves. Mert hogy ő volt, az nem az apukája? Nem, ez hát a az apukában a rádió népizenekar vezetője volt, szegényke mindenre ráért, csak arra nem, hogy engem tanítson. Hát azért jött fel a nagypapa Győrből akkor, hogy velem elkezdjen foglalkozni. De jól tudom, a nagypapa szigorúan megtiltotta azt, hogy 7 éves korig nem szabad a hegedűhöz így van, nyúlni. hogy nehogy a gerincünkkel valami probléma legyen. Ennyire odafigyelt rá? Parancs? Ennyire odafigyelt rá? Igen, igen. Hát egy ragyogó, nem csak egy ragyogó primás és hegedűs volt, hanem nagyon jó pedagógus volt. Ha. Szóval ő ragaszkodott ahhoz, hogy már a gyerek, aki elkezd tanulni, azt tudjon számolni és írni. Szóval nem mindegy kis majom tanulja meg a dolgok, hanem hogy értse is nagyjából, amit magyaráznak neki. Nagypapa tanárember volt? Ő tanárember volt a nagypapa? Nem, hát ő primás volt, csak egy rettenetes nagy hajlama volt a tanításhoz. És akkor így örökölte akkor a papa? Így van. Hát mind a kettőnk annak köszönhetjük, hogy az apu szinte megszállottképpen akarta átadni az ő tudását nekünk. Nekem kevésbé, neki jobban sikerült, megmondom őszintén. De szóval ő minden délután, mikor én már hazaértem a 8. osztály elvégzése után, 1 órakor, 2 órakor ugye hazaértem az iskolában, akkor ő már kicsomagolt hegedűvel várta, hogy én megebédeljek, és már a kottálványra ki volt téve az aznapi szigorú ember volt? Nagyon. De csak akkor, ha a hegedű volt a kezünkbe. Különben a földön mászkáltunk, gomfociztunk, vonatoztunk, de a hegedű volt a kezében. Akkor úgy átváltozott minden? Akkor szörnyű volt. Kiabált, amikor... Jaj, hát volt, nem akarom elmondani, de hát azért vagyok, hogy elmondjam. A Liszt rapszódiának az első részét tanultuk, és kérem szépen, akkor áldozatul esett egy japán váza és egy függöny. Ez alatt még ezt elsajátítottam, és azt mondta, hogy drága fiam, ennyit az élet nem fogsz a Liszt rapszódiában megkeresni, amit én majd itt krázolottam. Anyám az hozzá volt szokva, a konyhába főzött, és... a mama nem mondta akkor, hogy hát Sanyi, nem szabad így a gyerekkel, nem? Nem. Én kimenekültem a konyhába, anyám adta a másik pofont, hogy mars vissza. Hogy menjen vissza. Nem volt ilyesmi. És este 7 óra után, mikor ő elment ugye muzsikálni, akkor anyámnak meg volt adva, hogy nekem mit kell gyakorolni, még aznap este. Akkor az teljes mértékben? Persze. És hát ugye anyám nem volt muzsikus, de rosszabb volt, tehát egy laikus volt, aki nagyon értett a Ki volt az? Muszáj volt megtanulni. Veszélyesen szigorúan. Milyen ember volt a papa úgy egyébként? Csodálatos ember volt. Csodálatos. Azon kívül, hogy hát talán azt lehet mondani, hogy a korszak legnagyobb primása, legnagyobb muzsikusa volt. Nem mind azért mondom, mert a fia, hanem mint muzsikus mondom, hogy Isten adott tehetsége volt.
Ő volt az első primás, vagy jobban tetszik ezeket, mint én tudni, aki a cigányzenében úgy a klasszikus zenét bele tudta vinni? Az Hát első pontosan, közé lehet őt sorolni, vagy pontosan. az első volt? Azt lehet mondani, hogy az első volt a szakmában, aki a cigányzenét klasszikus úton, klasszikus szintre tudta emelni, és klasszikus zenét tudott belőle csinálni. Hát, hogy tudjam ezt igazolni, van egy olyan felvételem a papával, ahol az ő feldolgozásában egy egyszerű csárdás, Paganini stílusban muzsikál el. Én azt mondom, hogy a Paganininek is büszkeségére vált volna ezt a darabot így elmuzsikálni. Úgy nevezte el, hogy Paganini csárdás. Megnézhetjük? Akkor most megnézzük, Jó. akkor lesz jó együtt. Elképesztő technikával rendelkezik. Hát az hihetetlen, szóval a technika, komolyan mondom, fantasztikus. Tagemberek nem féltek tőle? Nem, nagyon szerette a zenekarát egyébként. Ő csak úgy tudta, ha büntetni akarta a zenekarát, akkor a hangnemekben muzsikált, hogy mindenki tűvétette a hangszerét, mire megtalálta, hogy meg olyan dolgokat muzsikált, amit még az életben talán senki soha nem hallotta senki. Ő ezt beállította a zenekarának, amikor ezeket a feldolgozásokat persze, meg megcsinálta. a bátyja, a Flór is, aki egy kiváló hegedűs volt, és egy ragyogó karmester volt. Ő tanította a zenekart. És akkor így végül is a klasszikus zenére át tudtak menni a cigányzenéből. Az az Ez igazság, egyedülálló hogy dolog mindent volt. muzsikáltak. Szóval az apu az ég adta világon mindent el tudott hegedülni, és ezek keresztül a zenekar ugye mindent el tudott vele muzsikálni. Mit szóltak, Sanyi bácsi, a komoly zenészek a papának a tudásáról, hogy így azért cigány embertől abban az időben nagyon-nagyon ritkaság volt az, hogy ilyen képzetten tudott muzsikálni. Mit szóltak a művész emberek? Kalapot emeltek. Csak ennyit tudok mondani. Ahány művész csak eljött Magyarországra, hegedűs vagy akár karmester, az eljött és meghallgatta a Lakatos Sándort muzsikálni, mert olyan neve volt a világon. Ugye 1958-ban a brüsszeli világkiállításon egy világ ismerte meg a játékát. Akkor nevezte előtt a belga király, hogy a primások királya, a királyok primása ezzel a címmel, és szinte ugye az újságban megjelent ez a cikk, és hát akkor mindenki el akart menni a magyar étteremben meghallgatni azt a muzsikust, akit tehát a belga királya hatalmas elismerésben részesített, és ez neki egy egész életére meghatározta a pályafutását, azt az évet. Ez már a Mátyás pince volt? Hát, ez az a korszak, vagy az vagy előrébb volt? Jóval előbb, Jóval meg akkor az előrébb Asztóriában muzsikált. És hát a Ruggero Ricci az minden alkalommal eljött, hányszor csak Magyarországra látogatott az aput meghallgatni, mert el volt ragadtatva attól, amit az aputól hallott, produkált. Végül is azt elmondhatjuk, hogy Magyarországot a Lakatos dinasztia része híressé tudta tenni. Tehát nagyon sokan azért jöttek Magyarországra, és akkor most menjünk szerintem egy kicsit a Mátyás pincébe is, mert azért nagyon-nagyon fontos, így van írunk, pontosan. 72-nél vagyunk, Sanyi bácsi? Apu 1965-be került oda. A Mátyásban? Mátyásban, igen. És én 1967-ben egy évet muzsikáltam helyette ott, mert annyi külföldi szerződést hozott haza még a brüsszeli világkiállításról, hogy hát az ugye egy komoly valutát jelentett az országnak, hogyha azt ő kiment és ledolgozta, de viszont úgy engedték őt el, hogy egy évre én a Asztóriából átmentem és helyettesítettem őt egy évet a Mátyás pincébe. Így engedte előtt a vezetőség.
A Mátyás pince étterem lett híres, vagy az ott lévő cigányzenétől lett híres? Hát nagyképű lennék, ha azt mondanám, hogy azt hiszem, hogy az édesapám tette világhírűvé a Mátyás pincét. Mert hogy az egész világon a Mátyás pincét úgy ismerték, hogy Lakatos Sándor által. Hát igen, Lakatos Sándor és a Mátyás pincének a neve ez összefonódott. És amikor ugye kezdték már külföldön is nyitni az üzleteket, ugye például megnyitottak Bécsbe egy Mátyás pincét. Hát akkor a papának az volt evidens volt, hogy a papa megy ki megnyitni. De akkor a budapesti Mátyás pincé itt volt Lakatos nélkül, ugye? És akkor engem megkértek, hát ezt leszerződtettek. Igen. 1972. január 1-től voltam én aztán... Nem akkor születtem, de igen. 72-ben születtem, nekem azért is... Szóval 72. január 1-én léptem én be a céghez, és akkor az apu hazajött Bécsből, és én váltottam őt Bécsbe. Egy picikét visszakanyarodunk az időbe. Mondja. Hát a papa és a Sanyi bácsinak a zene szeretete, mert az nem volt kérdés szerintem, hogy zenész legyen. Meg gondolom, hát ugyanaz a folyamat ment végig, hogy bemegyünk a kórházba, vonó belekerül az ember. Ugyanígy történt, Sanyi bácsi? Tibi bátyám adta a kezembe, mert egy kuplerájban muzsikált akkor. Na ilyen lehetőség most már nincsenek. És reggel 4-kor fejezte be, ugye, és akkor meghallotta, hogy édesanyám benn van a kórházban, és rohant be a Rökszilárd utca, vagy Somogyi utca, nem is tudom, a Bába képzőben ott szült édesanyám, és akkor a Tibi bátyám volt, aki először látott engem a családból, és rögtön kipapolta a hegedűt, vonó ki, és rájött, hogy nagyon megmarkoltam a vonót, és akkor kész el volt döntve nem volt kérdés. Végem volt. Szívesen lett hegedűs, Sanyi bácsi? Szívesen lettem hegedűs, csak nem szerettem gyakorolni. Hát azt ki szereti. Hát annélkül meg nincs. Ő szeretett gyakorolni. Én nem szerettem gyakorolni. Én csak igazság szerint akkor vettem elő a hegedűt nappal, hogyha valamire készülnem kellett. Tehát hála Isten volt elég feladatom az életben, úgyhogy sűrűn kellett. Szóval akkor mindig muzsikálás volt, mindig készülni. Meg hát kellett tanulnom ilyen lemezekre készülni, felvételekre, tévéfelvételekre készülni, hát ezeket meg kellett tanulni. Az első igazi munkahely az a Mátyás pince volt. Akkor 72-ben? Nem, én 1964-ben alapítottam a zenekaromat, és ez Stockholmba. Ott volt, az volt az első szerződésem. Tehát az volt, amikor már önálló zenekar. Így van, 1964. május 1. És ez hány évig tartott az? Hát azt lehet mondani, hogy ameddig ugye a Mátyás pincében meg nem szakadt a kapcsolatunk, én egy napot nem voltam állás nélkül. Végig muzsikáltam, úgyhogy amikor a nyugdíjamat kértem megállapítani, akkor majdnem 4 évbe tellett, mire kiszámolták, hogy lehetett ennyit muzsikálni. Egyszerűen nem hitték el. Persze. Hát volt olyan, hogy a Sanyikával egy évben Amerikába, Kanadába és Ausztráliába 190 koncertet fogunk erről beszélgetni még. Most és még mellette itthon muzsikáltunk. Papától nézzük meg még most akkor egy felvételt, jó? Én egy olyat ajánlok, hogyha lehet, hogy... Hogyne lehetne? Hát egy jó primást tud ajánlani. A Porjakintól a Kanári madár, amit hárman muzsikáltunk a drága édesapámmal. Fogadják nagyon sok szeretettel.
visszajöttünk és Stockholmnál tartottunk. A fiút szeretném kérdezni, hogy ő hogy volt a papával, ő hogy ismert, vagy volt szerencséje a papával találkozni? Hát együtt muzsikáltak. Én a nagypapától tanultam. Előbb említette apu, hogy mennyire szigorú ember volt, velem közel sem. Szóval, hát nyilván. Soha. Nyilván. Hát te voltál a féltek. Soha egy rossz. Hát mert szeretett gyakorolni, én meg nem. Soha. Nem, ugye mondta apu az előbb, ugye, hogy 7 éves korunkig nem nyúlhattunk a hegedűhöz, nem tehettük, vagy nem vettük föl, utána nem tehettük le. Tehát ez nálunk ez volt, de tényleg soha egy rossz szólt. Nem szólt. Ez volt az nem aranyszabály. bántott. Én nagyon azért szerettem gyakorolni, mert öröm volt gyakorolni. Tehát mindig, meg hát csodálatos. Így ült velem szembe is. Nagyon jó volt. De van is egy olyan felvételünk, ahol meg tudjuk mutatni, ahol a Sanyi először állt tévés Hány éves a kamerák. volt? 10-11 éves lehetett. 10 éves. Nekünk volt egy nagy műsorunk a papával, hogy Lakatos dinasztia, és ott gondoltuk, hogy bemutatjuk a Sanyikát. Nem lehet elég korán kezdeni a bemutatkozást. Még ez meg is van nekünk ez a felvétel, nézzük meg. Jó. Hány éves ez a felvétel? Még Hát mielőtt lejátszanánk a felvételt. 76-ba készült. 76. Tegnap. 38-as. Ez a 20. század. Igen, azért mondom. Nézzük ezt a felvételt. Remélem, hogy a kisfiam is követni fogja elődeink szép példáját. Eljött a te pályafutásod, jött a vonópárbaj. Most időben egy nagyon nagyot ugrottam. Nagyot, de igen. a te életedben szerintem a vonópárbaj az egy nagyon meghatározó dolog volt. Azért ott meg Hanem a legmeghatározóbb. mert ott meg kellett magad mérettetni. Na igen, csak a vonópárban ugye én voltam a legfiatalabb. Tehát, Igen. mert ugye az 80, én nem voltam még 18 éves sem. Tehát, de mondjuk menjünk oda-vissza, hogy én nagyon szerencsés helyzetben voltam. Mert én a nagypapa gyakorolt velem, a nagypapa tanított, és este pedig 82-től apuval voltam, mint tanuló. Tehát amit a nagypapa mutatott, azt este apu meghallgatta, és utána a telefonon megbeszélték, hogy másnap mit kell gyakorolnom. Úgyhogy 2 tanárom volt egyszerre. És ugye a vonópárbaj, ugye ez volt az első úgymond ilyen megmérettetés, igen. de az én úgy érzem, egy fiatal embernek az csak jót tesz. Azért ott olyan hegedűsökkel, olyan primások kellett, akik a 21. századra azért világhírű primások lettek veled egy... Igen, de valahogy ott nem volt verseny. Tehát mi nem versenyeztünk. Hogy Nem úgy éltétek meg, Tehát az gondolom. nem verseny. Hogy Tehát élted meg akkor azt a... Ez egy csodálatos volt, ott volt a közönség. Megtiszteltetésnek egy gondolom. hatalmas jó zenekar volt mögöttünk, jó volt, muzsikáltunk. Ennyi. Az örömzenek voltak akkor? Hát én már nem, én akkor Bécsben muzsikáltam. A Mátyás pincében. Igen, a Mátyás pincébe. Úgyhogy én nem is voltam akkor itt, én nem láttam. Utólag láttam egy-két felvételt. Hiányzott apukádnak a segítsége, hogy... Hát itt volt a nagypapát, annál jobban. Azért mégis azért. Meg hát amikor mondjuk senki nem volt, tehát se, apu sem, meg a nagypapa se volt, akkor a nagypapának a testvére, a Flóris bácsi. Tehát akkor ő valaki mindig volt, tehát valaki mindig fogta a kezem. Ott, ha jól tudom, közönségdíjas lettél. Igen. Azért az egy nagyon fontos elismerés. Nekem akkor jó. Nem így, igen. Tehát, mondom, ez nem éreztük mi úgy versenynek, mint... Hát nyilván persze. Mátyás pincébe kerültem, mint tanuló, igaz? Na, igen, 82-ben. És akkor onnan folytattad a pályafutásodat, azt hiszem, melyik étterem volt? Ott a Mátyás Nem, a Mátyás pincébe folytattam, primás. mert apu 84-ben, tehát levizsgáztam. Ugye 18 éves betöltöttem, akkor pont akkor volt a vizsgidőszak, levizsgáztam, és apu pont akkor ment ki Bécsi Mátyás pincébe, és én megkaptam 2 éve az itthoni Mátyás pincét, utána 1 évet voltam még én is kint. Úgyhogy ez egy ilyen folyamatos dolog volt. Akkor váltás volt, mert igen. Hogy a nagypapa is, Igen. apa is. A szakvizsga nélkül nem lehetett muzsikálni vendéglátóban? Abban az időben. Érettségi A és primásoknak szakmai érettségi is kellett. Sőt, egy kellett nyelvet is kellett tudni, akkor annélkül nem is léphettél oda a vizsgabizottság elé. Én ezt nem tudtam. A német vagy az angol volt ez a nyelv? Angol. Nem És lehetett. utána nekem egyszerű volt, meg Érettségi Bécsbe egy kötelező. évre, tehát a német is. Hát hál' Istennek úgy tudom, hogy mostanságra vissza fogják hozni.
Hát egyelőre beszélnek. állítsák vissza a működési engedélynek a Erről létét. beszélnek, Hát igen. még a Kóka úr a minisztersége idején eltörölte az előadóművészi engedélynek a létét. Gyakorlatilag ma én akár hiszed, akár nem elmentem, ugye meg ki kellett váltanom egy vállalkozási engedélyt. És hát kérdezte a hölgy, hogy papír szakmát, én vittem az előadóművész engedélyt, munkakos, stb. És mondtam, hogy hát én cigányprimás vagyok, és előadóművészi engedély. Hát az mi? Hát mondom, hát előadóművészi engedély, hát hogy muzsikus vagyok 40 éve. Hát neki ilyen Hát ilyen szakma foglalkozás, nincs. ilyen Magyarán Igen, nincs. hát pontosan. Szóval 40 Ez nem éves szakma. tevékenység és szakma, ez nem létezik, ez a szakma hivatalosan. igen, papír, Tudod, mit igen. kaptam egy egyéb működési engedélyt. Ez volt odaírva, hogy A egyéb. vállalkozási engedély egyéb. Egyéb. Foglalkozási egyéb. Mert én is kaptam egy ilyet a vállalkozásomra, egyéb művészeti és alkotó tevékenység. Ez volt a neve az engedély. Még ilyet sem kaptunk. Ja, Csak hogy még az, ilyet hogy sem. egyéb. Az szép. Igen. 40 év után. Hát igen. Mondtuk? Ez egy ilyen valami. De van egy ragyogó felvétel a Sanyinak, hogyha nem mutatjuk vele a közönséget. Biztos, hogy Biztos. nem. Rimszky nem. Kordakovnak a dongóját hegedüli. Veszedelmesen nehéz dolog. Sanyi ragyog a muzsikája. Megoldotta. Nézzük Ez a meg. lényeg. ...1987-ben bekezdtél a Lidóba. Nem, hát. Nem, akkor még nem. Ki voltál a Várjál. Bécsi Mátyás? 88 Pesti Lidóban muzsikált. Ez az adat Elmondtad, van hogy róla. itthon is, Magyarországon a Mátyás pince, Igen, mert illetve akkor egy jöttem. év. Ez az adat van Igen, róla. igen. Kimentél a Bécsi Mátyás Igen. pincébe, És utána a akkor Lidóba. hazajöttél, akkor a Lidóba kezdtünk, és utána nyitott a Földvári Gábor a trombitás éttermet. Igen. A trombitás étterem az egy nagyon-nagyon-nagyon érdekes dolog volt, mert ott nagyon nagy folklór műsor volt. Igen, talán az elsők. Igaz? Egy jó másfél órás műsor még Bangó Margittal, nagyon sok tényleg, akik Fel volt építve, egy nagyon felépített. nagyon híres sztárok, azok ott kezdték. És most ez halálkomolyan mondom. Persze, Tehát azért például mondom, a Padödő is ott volt velünk, akik például akkoriban budai nótákat énekeltek. Tehát Hát. ez egy csodálatos műsor volt, és meg tudták rá teremteni a közönséget is nap mint nap. Hány előadó volt ott? Hát volt Hogy volt illúzionista. felépítve a műsor? Hát először is volt, ugye mi voltunk hatan, ugye a Margit volt, velünk is énekelt, plusz a saját zenekarával, illúzionisták voltak, Padödő, egy trombitás indította a műsort, szóval voltunk, hát Fel volt volt 4 építve. pár táncos, tehát hatalmas műsor, tényleg hatalmas. De vége lett annak a korszaknak is vége. Mitől szűnik meg egy zenésznek a munkája? Nem is az, hogy megszűnt, mert én 94-ben jöttem el a trombitáskertből, akkor fölmentünk a királyi terembe. Tehát, hogy akkor ott mi történt, azt nem tudom. Azt tudom, hogy már nincs, ugye, meg már ugye más csinálnak. Mi a királyi teremben jó, közel nem ilyen szintűt, mert csak egy pár táncos, egy énekes, hát ott 2-3 énekes volt. Még a Margiton kívül. Igen. Volt, aki csak operettet, magyar nótát, stb. Tehát nem tudom, hogy ott mi történhetett. A királyi teremben is tovább csináltuk. Utána a Mátyás pincében is volt esténként folklór. Van még. Tehát ez nem szűnt meg. Nem szűnt meg, csak Csak kevesebb ez a- lett. Igen. Csak kevesebb lett ez. Hát azért, ha belegondolsz, az 1/10 nincs annak, mint ami volt. Sanyi bácsi, nagyon régen hány étterem volt, hány Hát zenekar csak volt? annyi, azt vett figyelembe, hogy a
Margit hídtól körbe a körúton 100 kávéház volt. A 100 kávéházból legalább 90-ben muzsikált cigányzenekar. És akkor a zenekarok, hogy 15-16 tagú zenekarok muzsikáltak estéről estére. Ma a körúton néz körül hol van egyáltalán élő zene? Igen. Nem, hogy 100 kávéház, ugye? Mitől szűn meg ez? Hát az elsősorban ugye jött a 1948 az államosítás, akkor kitörölték ezeket a kávéházakat az emberek életéből, kidobták a biliárdasztalokat, mert ez a gentry világ, és avval együtt kidobták a cigányokat is, romákat is, ugye, mert megszűnt az élő zene. Hát ami akkor Rákosinak nem sikerült, az a gazdasági helyzet miatt sikerült. Akkor mentek be a jobb muzsikusok az együttesekbe, ugye, mert oda menekültek be. Mind a Rádió Népi Zenekar, a Fővárosi, a BM Zenekar, Állami Népi Együttes, ezek vették fel a legjobb muzsikusokat abban az időben. Rengeteg külföldi szereplés volt, Sanyi bácsi. 5 kontinensen tetszettek lenni, hogyha jól tudom. Afrikán kívül majdnem De mindenhol. hogyha már is, hogy pontos legyek, mert ezek fontos adatok, 20 országban és 176 városban és 5319 koncertet adtak. Ez így valós? Ez valós, Ez így van, valós. így valós. Ez hogy lehetett Azért megoldani? mondom neked, Ez hogy alig rengeteg. tudták összeszámolni a nyugdíjamat. Ez rengeteg. Hát nézd, ennyi felkérést kaptunk, és az édesapám azt mondta, hogy az életben soha nem mondsz rá rádió, televízió, Tehát filmfelvételt semmit és nem lehetett külföldi lemondani. utat. Soha nem mondtam le Ez egyet egy se. 4 alapszabály volt. Ez a 4 alapszabály volt, és soha nem. Akár mi volt, én mindent elvállaltam, a gázsi az egy harmadrangú dolog volt, illetve akkor lett első rangú, amikor a zenekaromnak már meg kellett élni, ahogy ugye az idő során egy kicsikét romlott a helyzet, de Sanyi bácsi, a külföldi turnék úgy együtt voltak? hát amikor Mert hogy a neked is Sanyi bár szerepel odajött egy- hozzám, amikor a Király étteremben megszűnt a munkája, és odajött akkor hozzám, akkor már együtt turnéztunk. Tehát akkor az 5 Hát meg földrész, az neked előtte is is kicsit együtt, Hát más. volt- tehát úgy, volt hogy olyan vagy apu esélyes. csatlakozott hozzám és a zenekar, vagy én csatlakoztam hozzá. Igen. Vagy kijött ugye Bécsbe, hogyha muzsikáltunk, akkor estéket ott volt velünk. Már csak külföldön van ez, hogy az ember stílusosan mulathat, és ülhet akár egy kávé vagy egy ital Hát ez mellett egy a nagyon nehéz cigányzenére? kérdés, ez egy nagyon nehéz kérdés, mert hát még Mert én úgy veszem Amerikában, észre. Sajnos. Persze, hát hát Magyarországon valahogy kiment a divatból. De hogy mehet ki? Figyelembe kell venni, nézd, hogy 6 millió ember ma nem bírja megfizetni a magyar vendéglátást. Nyilván. Ugye azért hiányzik az élőzene ma a vendéglátásból, mert nincs egy magyar vendég, aki megkérdezni a vendéglőst, hogy hé barátom, magánál miért nincs muzsika, unatkozom. Hát nincs magyar vendég. Egy japán nem fogja tudni, hogy milyennek kell lenni a paprikás grupinak, és azt se tudja, hogy itt kellene egy élőzenének lenni. Ha másnak nem, egy zongoristának, vagy valakinek, ugye? Pedig a japánok aztán zeneszerető emberek. Nagyon. ráadásul. Hát mi nagyon sokat közösség, koncerteztünk a Sanyikával kint, avval együtt, hogy most magyar muzsikusok, most mit mond neki azt, hogy ott volt ugye Bécsi Szerelát Bécsi volt Szerelát, a minden koncertnek Szerelát a címe, és 3000 színházak telt házzal mentek. Hát az igen, ott és ráadásul hatalmas. bezártak azok az éttermek, a külföldiek, az idősebbek nem jönnek, nem tudják mondani, hogy hát hova tűnt ez a Persze, zenekar, persze, így és nem, van. nem tudnak stílusosan, ahogy mondtam, Persze, hát a mulatni. magyar vendég nem jut el, tehát ő nem tudja Igen. igényelni, mert nem jut el az éttermekbe. Hát most hol tud ma már megfizetni egy magyar vendég egy magyar éttermet? Nagyon drága. De viszont nagyon-nagyon sok híresség járt Sanyi bácsinál a Mátyás pincében. Nézd, ez egy olyan dolog volt, hogy a Mátyás pincébe egyszer el kellett jönni, mert az olyan volt, mint a Szépművészeti Múzeum, tehát oda mindenkit elhoztak, sőt a 70-es években ott tartották az összes kormány vacsorát, ebédet, tehát az egy ilyen szempontból rendkívül frekventált üzlet volt. Hát plusz a Így aztán mi turista találkoztunk buszok. mindenkivel. De A Forma olyannyira, 1-nek a pilótái, mikor először Forma 1-et rendeztek Budapesten, Itt Magyarországon, mindenki ott aha. vacsoráztak. Ez természetes. Kik volt, voltak azok a nevek még, azok a hírességekre gondolok, Hát nem úgy is nem szeretném a Bár olvasni. nézd, turistákra. a politikai részét, ha nem említem, akkor csak a művészek Zoyszra jött utánunk, Isaac Perlman, Zuckerman, akkor a nagy dirigenség, az sorba-sorba ott voltak, mind Solti György, akkor szóval mindenki, aki eljött Magyarországra,
Puskás, mikor hazajött Magyarország, az volt az első, hogy az első este, hogy lejött a Mátyás pincébe vacsorázni. Kötelező volt menni oda. Szóval szinte az. Igen, ez egy protokollhely volt ilyen Igen, így szempontból. van szemben. Így, ez a pontos meghelyezés. Igen. Titónak a vacsoráját mi muzsikáltuk, hát szóval. Más nem említek neked. Jó dolgok ezek. Nagyon szép. Hát nézd, ez egy olyan család, szóval mit mondjak neked, tehát ugye volt a nagypapámmal lakatos Flóris, ugye? A Kubelik, mikor meghallotta a muzsikának, azt mondta, hogy ő aki a világhírű hegedűművész, azt mondta, hogy minek jövök ki Magyarországon, itt van a cigány Kubelik. Ugye? És a édesapám nagybátyja, aki nem csak egy kiváló prímás volt, a Tibor bácsi, hanem ragyogó zeneszerző is, ő írt például egy darabot a nagypapának az emlékére. Megnézhetjük ezt? Persze, hogy nem. Jó. Ezt feltétlenül Így nézzük van, akkor meg, és pontosan. akkor visszajövünk.
mit lehetett muzsikálni Pörmannak? Ők inkább a klasszikus zenét szerették volna, vagy inkább a magyar zenére? Nekik az eredeti magyar. Tehát ők azért jöttek, hogy magyar zenét arra voltak hallgatnak. kíváncsiak, igen. Hát a Bramszegedi versenyt nem lehet egy Pörmannak muzsikálni. Ha jó, azért mi nem tudjuk elhegedülni. Igen. Hanem az, hogy egy egyszerű magyar csárdást ugye elmuzsikálsz neki, és akkor kicifrázod úgy, ahogy azt csak mi Az tudjuk. ízzel. Ugye igen, és akkor elmuzsikálsz rá egy pár variációt, akkor színbal most megkeveri a klarnetet. Hát igen, a variáció. Nekik ez, ugye, hát ez Olyan nem volt, hogy mondjuk elkérték a hegedűt, és azt mondták, hogy én is meg szeretnék tanulni egy csárdást? hát ilyenben... Megtanul nem, de a Ricsi hegedűt. A Ricsi hegedű modultjára nagyon büszke vagyok. rendszeresen, amikor ott vacsor, az föláll, cigerevezent hegedűt, vagy akármit, de fölállt és muzsikált. De úgy magyarul, tehát nem akartak megtanulni? Hát, Vagy ilyen egyszerű csárdásokat? Még a rádióba Akartak volna. fordult elő, ugye amikor az Oyster Kid koncertezett a 50-es években, akkor a rádióban is volt neki élő adása, és az apuéknak éppen akkor volt élő adása a 6-osba, ugye ők minden délben muzsikáltak, és ott legyökerezett a lába, és hallgatta a zenekart, hát csodálatos dolgokat muzsikáltak apuék, és akkor az adás után elbeszélgetett apuékkal, mondta, hogy ő szeretne egy ilyen muzsikálni, amit az apuék muzsikáltak, és hát gyorsan leírtak neki egy variációt valamelyik csárdásra, úgyhogy annak keze lába kitört mindenkinek, aztán csak a kezébe vette az Oyster és leolvastott. Pillanatok alatt. Hát egy zseniális muzsikus volt. A szakma. Mit kell tudni egy jó primásnak? Mert vannak jó primások és kevésbé jó primások. Most nem zeneileg értem. Azt meg lehet tanulni, hogy lehet oda menni az asztalhoz, hogy a vendéget teljes mértékben kiszolgáljuk? Nem Ez hogy van ez? Ez hogy alakul ki az emberbe? Mert ezt tanulni kell azért. Hát ez az, amit a konyhában nem lehet megtanulni. De ezeket úgy kell érted az meg, mint étteremben, fiatal mint hogy ember. ő ott volt és látta, hogy ezt mi hogy csináljuk. Hát először is alázatosnak kell lenni, onnan indul a történet. És ha már ez megvan a kapcsolat, akkor már oda tudsz úgy menni, hogy odafigyelnek rád, és elfogadod. Igen, mert az pontosan azt a pillanatot el kell találnia a zenésznek, a prémásnak, hogy mikor megyek oda, mikor nem zavarom őket. Meg azt a pillanatot tudod, kell megérni, amikor egy étteremben egy pillanat alatt elcsöndesedik. Tehát mindenkinek elfogy a mondani valója, az étele elfogy, az itala elfogy, és akkor egy csönd lesz. Addig neked ugye a háttérbe kell maradni, azt a pillanatot kell kihasználni, hogy megmutass, hogy itt van, zene is van a házba. És ezt nagyon kevesen tudják. Kevesen tudják, meg ott kell lenni. Akkor éppen például- született van, akkor aznap estére annyi. Nem, de hát például a nagypapa az mindig úgy csinálta, elmentek asztalhoz, 2-3 asztal, hiába tudott volna tovább menni, mert hívták, visszament a zenekar elé, muzsikált a zenekari számot, és úgy ment tovább. Tehát mindig az érdeklődést fenntartotta a zenekar. Nagyon helyes. Tehát nem annak az asztalnak, vagy ha annak az asztalnak muzsikát, akkor új muzsikát, Hogy hogy mindenkinek muzsikáljon. Az mindenki. És ez a legkorrektebb. Hát ez a legnehezebb. Elérkeztünk egy nagyon szomorú dologhoz, Sanyi bácsi. Igazából gondolkodtam, hogy megkérdezzem-e 40 év, közel 40 év a Mátyás pincébe, és azt mondhatnám, hogy egyik napra a másikra vége lett. Hogy tetszett ezt megélni? Hogy éltétek meg? Hát ez már akkor Nem a az, Sanyi volt a hogy privás. értjük meg, most Az elmondjuk a igazat, tiétek hogy volt, mi van, azt ti akkor építettétek nem biztos, föl. hogy belefér az adásba. Tudod, hogy gyakorlatilag ugye 3 hónapon keresztül, 2 éven keresztül 3 havonta nem fizettek. Aki volt a Mátyás pince, az egy bérelhető, vagy ez tulajdon az? Kibérelték, tehát kibérelték X-et. Csak az előző leadta, jött egy új.
És az újjal már nem tudtatok úgy együtt dolgozni, mert hogy fizetési problémák voltak? Meg az volt, hogy le akarta építeni a zenekart. Hát meg le akarták építeni. A Mátyás pince nem erről szól. Nem bizony. Tehát a Mátyás ott egy nagy pince, zenekarról szól. oda a vendégek a zene miatt jöttek. Mindig is. Hát apunak, hát ezt nem kell most erről beszélni. De ők pedig azt szerették volna, hogy a zene az ott van, de ne legyen ott. Tehát ha már egy zenekart egy 3 emberrel leépítenek, az már nem zenekar. Hát most ezt a az műfajt nem nem tudod zenekar. 3 emberrel El muzsikálni. lehet muzsikálni, de az olyan is. Hát mint egy Beethoven kvartettot 2 ember játszani. De nem is ehhez szoktak az emberek. Az emberek ahhoz szoktak, hogy a Mátyás pincébe megyünk, akkor ott van egy 6-7-8 tagú zenekar, aki ki tudja Minőségnek szolgálni kell az lenni, embereket. minőségnek Ehhez kell voltak Ez lenni. kb. hozzászokva. ugyanaz, mint hogyha lezárnak a konyha részét a Mátyás Igen, csak ők megváltoztatták magának a Mátyás pincének az arculatát. Tehát ők nem a zene irányába akarták tovább vinni, Mert és nem hagyták vették, volna nem ismerték működni, föl hát hagyták volna működni a ahhoz Mátyás értem pincét is. úgy, ahogy működött. Nem voltak addig az igazi elmúlt, vendéglátók. hanem ők Ez- azt ez mondták, az. hogy Na, akkor az most mondtad ki a étterem, a lényeget. konyha. Ennyi. Ezek befektetők és nem vendéglátók. Hát cashflow-t néznek, semmi mást. Azért mégis azért az milyen volt, hogy egyszer csak nincs vasalva az ing, már amiben tetszik menni muzsikálni, nincs a hegedűtok, és nincs az, hogy nekem 3-4 hétre be kell érnem, mert 7 órakor muzsikálni kell. Ez hogy? Azért 40 év az rengeteg idő. Az ember azért megszokott valamit, ami az életformájában Hát 15 alakult éves ki. korom óta azért mentem minden meg hát este, az fogtam a meg papának engedett. a munkája volt, és hál' Istennek tényleg apáról fiúra Fiúra tudott szállt, szállni igen. ez az egész Igen. dolog, és egyszer valaki ezt megszüntette. Így van. Nehéz volt feldolgozni? Nem Őszintén. könnyű, nem könnyű. Én mai napig is minden este megborotválkozom, mert hozzá vagyok ahhoz Igen. szokva, hogy megyek muzsikálni, nem megyek már muzsikálni, de akkor az nem volt könnyű dolog. Tetszett sírni? Hát sírni nem, de nagyon szomorú voltam, ezt meg kell mondani őszintén. Nagyon-nagyon. Elszomorító volt. Na. Szóval egy kicsit az volt az embernek az érzés, hogy ez a 40 év, amit ott eltöltött, Az úgy az füstbe szállt. olyan volt, mint hogyha semmi nem lett volna. Mi a fenének töltöttem el én azt a 40 évet ott, és miért voltam hűséges Kire ahhoz az tetszett üzlethez. haragudni? Ugye? Kire tetszett haragudni? Semmire, senki nem Nem haragudtam. volt ilyen. Csak ez fájt. Mert tényleg valóban 40 év alatt egy szilveszter nem fordult elő, hogy egy szilveszterkor vagy Mátyáspálon ne legyek itthon, és ne legyek ott az üzletben, mert azt én kötelességemnek éreztem. Meg például Németországban egy szilvesztert nekem lemuzsikálni, az kb. Egy 20-szoros gázsi lett volna, mint amit én a Mátyás Mátyás pincében pincébe keresett, kaptam, de én kötelességemnek éreztem azt, hogy ott legyek. Mert ott tettem a kenyeremet. Ugye? És mit szólnak azok a vendégek, akik mennek, Ó, hát Déki rengeteg Lakatos telefont Sándorhoz, kapok. Nem és tud- ifjabb Déki, és nincs ott. Nem tudod De már elképzelni, nem hogy mennyi mennek. telefont nem kapunk, hogy mennek. hol vagyunk, hogy merre muzsikálunk, mit csinálunk, hogy hol hallgatnak. Tetszenek muzsikálni? Van koncertezés? Holnában is egyre kevesebb Egyre már. kevesebb. Egyre Ez a kevesebb. válság óta tulajdonképpen. Egyre kevesebb. Mert ugye külföldön is a gazdasági helyzet most nem olyan, hogy úgymond a zenei kultúrára tudjanak pénzt adni. Tehát kinn is minden, de nem csak a bármilyen, mindenhol. De ez Csökkentek nem a egy olyan koncerteknek szegmens, a én azt gondolom a zenei kultúrának, amit mondjuk, mit tudom én, egy nagy színpados rockkoncert. Csak mondta, hogy rossz Egyértelmű, példát de mondtam, arra több pénz de, van. De azért Egyébként mondom, hogy ez arra több pénz van. Több pénz van, mert több embert vonz. hát lehet, hogy több Mert az egy ember bizonyos rétegnek szól, ugye a fiataloknak. És ők de ott a nagyobb réteg, az az igazság, és abban inkább befektetők is és szponzorok jobban investálnak, mint a mi De itt vissza koncertjeink. akartam egyébként kanyarodni a Mátyás pincehez, hogy azok a tulajdonosok, gondolom ezek nem a régiek voltak, akiről beszélünk, hanem újak, azok nem ismerték föl azt, hogy az emberek 90%-a a zenéért ment oda? Nem az, hogy nem ismerik föl. Nekik van egy koncepció, Nem amit érdekli csináltak a őket. Mátyás pincéből. Ennyi. Tehát ők Na, megváltoztatták de hogyha azt. kevesebb profit van. Jó, de ők akkor nem az a ismerik a koncepció- Mátyás pincét, hogy mi volt a Mátyás pince. Ők Igen. maximum hallomásból. Igen, mert kis Ők suhancok, nem már tudják. bocsánat, nem akarom őket megbántani, Nyugodtan. de ahhoz képest suhancok azokhoz a vezetőséghez, aki akkor volt, gondolom. A Mátyás pince szerintem, mióta én az eszemet tudom, az egy uri kocsma volt. Így van. Uri kocsma volt, ahol mindenki jól érezte magát. Ott nem az számított, hogy van lerakva a teríték, vagy ott, hogy az emberek jól érezték magukat. Így van. Ettek, ittak, boldogan elmentek, és visszajöttek. És visszajöttek. Sok évek. Volt olyan, aki visszajött 25-30 év után,
mert valamikor ott muzsikáltuk neki az esküvőjét a hátsó terembe, Gyönyörű emlékei voltak. és még csak véletlenül sem gondolt arra, hogy még ugyanaz a zenekar fogja őt fogadni, mint aki 30 mekkora éve érzés ott. lehetett, Hát hogy persze, bement az és esküvőjét meglátta a muzsikálta. Szinte egy hír, szinte egy meglepő volt Akkor neki. tegyük meg azt most, Sanyi bácsi, hogy a vendégeknek, akik oda jártak a Mátyás pincével, azoknak az embereknek most küldjünk el egy dalt, egy nótát, amit esetleg tetszik ajánlani. Hogy azért visszahozzuk egy picikét azt az életérzést neki. Jó, hát talán egy nagyon szép dolgot, ami olyan valami, hogy hogy lesz a cigányzenéből klasszikus muzsika. De az én apámnak a nagybátyja, akit említettem, majd nem csak kiváló muzsikus volt, hanem ragyogó zeneszerző is, azt mondja, hogy ezt például, ezt direkt nekem komponálta, amit most egy részletet fogunk belőle hallani. Egyszerűen neki mindig az volt a szokás, hogy egy koccafizetés, egy ceruza ott volt a éjjeli szekrényen, és éjjel valamit megálmodott, akkor felébredt, és gyorsan megcsinált. És ez direkt nekem komponálta ezt a művet. Hallgassuk ezt meg, ez a Lakatos Tibor rapszódia hegedűre is, de csak egy részlet belőle. Köszönöm.
visszatértünk, és a jövőről beszélgessünk egy picit. Ki milyen szemmel látja a jövőt, a muzsikát, illetve ezt a világot? Hát én annyiban vagyok szerencsés helyzetben, hogy megtisztelő feladat ért, hogy a főszerkesztője lehetek 2 műsornak a RTL Klubnál és a Muzsika TV-nél, így ott van egy naponta jelentkező műsorunk a Muzsika TV-nál, Nem élhetek muzsika szó nélkül, és ennek én vagyok a főszerkesztője, és az RTL Klubon pedig minden vasárnap jelentkezünk a Mi muzsikus lelke című adással. Hát ez nekem nagy öröm, hogy ezt csinálhatom, ugye itt meg kell csinálni a felvételt, meg kell hívni a művészeket, zenekarokat, és Picit nosztalgiázhat az ember. ez most nekem egy bizonyos szempontból kielégítő. Tehát a fiam viszont 3 vagy 4 éve nem tud elhelyezkedni. Ebben a tudással, ebben a névvel, és hát azért nem néz ki rosszul a gyerek, hogy azért ő mindig azért, te azt tudom mondani, én fiatalabb vagyok, igaz, de a lányok megvoltak, érted, abban az időben. Azért mondjuk meg őszintén, az egyetlen egy mosolygós, prémás fiatalember. Így van. Nagyon kevesen tudnak mosolyogni, mikor a hegedűt a kezükbe tartják, és pont az ember vagy, aki ezt nagyon jól csinálja. Így van. Nekem ez ösztönösen jön. Tehát Ez a nekem nem kell legfontosabb. Ezért jön ki úgy. Igen. Ez a Nehéz, legfontosabb. szóval visszatérve a kérdés, nagyon nehéz. Tehát nagyon nehéz. Ma találni egy munkahelyet, ahol megbecsülnek, most nem az, mint zenész, megbecsülnek. Bármilyen módon. Minden Nagyon lehet, nehéz. igen. Nagyon, van 2 fiam, már nem tanítottam őket, 3 nyelven beszélnek, főiskolára járnak, más utat gondoltam nekik, viszont érkezik a 3., úgyhogy június végén. Igen, Ő is fiú lesz. Istenő. Nem olyan, megmondom őszintén, nem olyan biztos. Tehát én nem mondom, hogy Kell azután nem erőltetném. De ha akar, akkor egyen fel. Van még kitől tanulni, hál' Istennek. Hát még ha Jóisten úgy akarja, akkor igen. Jó Hát sokáig. jó Isten adta. Hát a papa Valamit adja a akar. 3. a kezébe majd a... Nagypapa ahol fogja ott azért- adni, ezt ő még azért nem azt tudja, de majd ő próbáljuk fogja, ki. mikor bejön. Úgyhogy Szívesen. Kívánunk nagyon-nagyon sok egészséget, nagyon sok szerencsét, egy Kossuth díjat. Köszönöm Azt szépen. még mindenféleképpen, bizony. Köszönöm. Neked nagyon sok erőt és nagyon sok kitartást kérünk, és nagyon sok boldogságot. És nagyon köszönjük, hogy Köszönjük elfogadták szépen. a Boldogan. meghívásunkat. Köszönjük. počela, Bubamara soseačela, dela vačarle, Bubamara koha počinje.